Üdvözöllek, Virág Péter vagyok, a VIP informatikai ügyvezetője, és ezt a videót azért készítettem el, hogy néhány hasznos tanácsot adhassak laptop, illetve notebook vásárlásával kapcsolatban. Első körben tisztázzunk néhány fogalmat. A leggyakrabban használt szavak a laptop és a notebook ma már egybefort, nincs különbség a jelentésük között, nyugodtan használhatjuk mind a két szót ugyanarra a termékre. A netbook, ezek általában a kis kijelzős készülékek, alacsony áruk és kis teljesítményük jellemzi őket. Ezen kívül van még az ultrabook, ezek a nagyon vékony készülékek, súlyuk körülbelül 1 kg körüli, és általában üzleti célokra tervezték őket. Az első kérdés, amit felteszek az ügyfeleimnek, hogy mire is fogják használni majd az adott számítógépet. Itt 3 különböző csoportra bontom a vásárlói igényeket, úgy mint otthoni felhasználásra, számítógépes játékok futtatására, vagy valamilyen tervező program használatára. Az otthoni felhasználás alatt értem az internetezést, a filmnézést, a zenehallgatást, a szövegszerkesztés vagy egyéb irodai programok használatát. Aki otthoni használatra szeretne számítógépet vásárolni, annak azt szoktam javasolni, hogy minimum 120-150 ezer forintot szálljon erre a vásárlásra, ennél többet vagy kevesebbet én azt gondolom, hogy nem érdemes. A minimum hardware konfiguráció, amit javaslok egy új készülék vásárlásánál erre a célra, legalább egy Intel i3-as processzor, 4 GB RAM és minimum egy 500 GB-os Winchester. Aki számítógépes játékok futtatására szeretne új készüléket vásárolni, annak mindenképpen egy komolyabb készülékre kell készülnie, ami természetesen árba is több lesz. Itt nem a Facebook játékokra vagy a Passions-ra gondolok, mert azt az előző konfiguráció is tökéletesen kiszolgálja. Itt azt mondom, hogy legalább egy i5-ös vagy i7-es processzorral szerelt készüléket néznék, legalább egy 4 GB-os videókártyával és 8 GB RAM-mal. Ezek a készülékek olyan bruttó 180 ezer forinttól indulnak, és határa csillagos ég. A tervezésre szánt számítógépeknél újabb kérdések is felmerülnek, például jó tudni, hogy mégis mi az az adott program, amit majd használni fognak a jövőben, mert nem mindegy, hogy egy fotostúdiónak vagy egy építészirodának ajánlok ki gépet. Ha már tudjuk, hogy milyen célra szeretnénk számítógépet vásárolni, akkor jöhetnek azok a felhasználói igények, hogy mekkora méretű és milyen felületű kijelzővel rendelkezzen az új készülékünk. A standard méret a 15,6 coll, átszámítva közel 40 cm-es képátlót jelent, ettől van 1-2 collal nagyobb és 4-5 collal kisebb készülék is. A képernyő felületéből két fajta van a matt és a fényes, én a matt mellett voksolok, mert az nagy külső fényerő mellett is jól látható marad, illetve nem tükröződik. Ezeken a felhasználói igényeken kívül még rengeteg újabb igény lehet, mint például milyen színű legyen-e rajta USB-C port, legyen-e numerikus padja, legyen-e rajta kamera, és még sorolhatnám. A végére hagytam, de az egyik legfontosabb tulajdonság a garanciaidő. Ebből minél több van, annál jobb. A gyártók nagy része már 24 hónap garanciával szállítja készülékeit, de sűrűn előfordul, hogy akár 3 évet is bevállalnak. Nagyon fontos, hogy ezt a garanciát a gyártó vállalja, és ne a laptopot értékesítő üzlet. Az általam értékesítésre kerülő készülékek minden esetben a gyártói garanciával kerülnek eladásra. Ha tetszett a videó és hasznosnak találtad a tanácsokat, oszd meg ismerőseiddel, hogy ők is értesüljenek róla, ha kérdésed van pedig keresd meg minket e-mailben, Facebookon vagy személyesen üzletünkben. Ciao.